Sziasztok! Végre megérkeztek cégünkhöz a Royal Eichelkamp új perisztaltikus szivattyúinak első példányai, melyek közül ezt a 4 darabot ma átadjuk egyik ügyfelünknek Budapesten. De nézzük csak meg, mit is rejtenek a dobozok. Ez maga a szivattyú, ez pedig a töltője. Tehát annak, aki ismeri, látja, hogy méreteit tekintve nem sokban tér el a korábbi verziótól, az úgynevezett Advanced szivattyútól, viszont a tokozása már új, alumínium tokozású, ami IP66-os védelmet biztosít a szivattyú részére. Felújították a görgős rendszert, egy sokkal masszívabb görgős rendszert kapott, ami sokkal biztonságosabb, robusztusabb működést tesz lehetővé, és egy kicsit a dizájnját is hollandosították, meg persze a szoftverét is felfrissítették. A szivattyúnak van egy töltsőcsatlakozója, ide csatlakoztatható a töltő, ami lehet akár egy autós töltő is, vagy ide csatlakoztatható a szoftver frissítését lehetővé adapterkábel, és nem utolsó sorban az Eichelkamp Start-Stop rendszerű kézi vízszintmérője, amivel automatikusan lehet indítani, illetve leállítani a szivattyút, annak függvényében, hogy a vízszintmérő által mért vízszint milyen tartományokban van. Ennél a 2 csatlakozónál egy mini buvár-szivattyút lehet csatlakoztatni a szivattyúhoz, és a szivattyúval a buvár-szivattyúknak a fordulatszámát, ugyanúgy, mint a perisztaltikus szivattyújét, folyamatosan lehet csökkenteni vagy növelni. Természetesen vagy a buvár-szivattyú, vagy csak a perisztaltikus szivattyú üzemeltethető, együtt a kettő nem. Hát akkor kapcsoljuk be a szivattyút, lássuk, hogy mi történik. Ez a bekapcsoló gomb. Látszik, hogy pillanatnyilag a szivattyú áll, itt mutatja, és ez a nullás. Ha be akarom indítani, akkor 2 irányban tudom beindítani, attól függ, hogy melyik gombot választom, és a gomb fokozatos nyomogatásával növelhető a fordulatszám, vagy hogyha nyomva tartom, akkor felvihető maximális 400 Hz-es fordulatszámra. Látszik, hogy nagyon szépen és csendben üzemel, ha meg akarom fordítani a forgásirányt, akkor ezzel a gombbal azt megtehetem, ilyenkor szépen leáll, majd az ellenkező irányba újraindul, és látszik, ezt mutatja a kijelző is. A fordulatszám csökkentése ezzel a gombbal tehető meg, illetve a nullára való levitellel le tudom állítani a szivattyút. Ha befejeztem a munkámat a szivattyúval, akkor szépen kikapcsolom, és akkor szépen a vállamra vehetem, és mehetek a következő helyszínhez. Reméljük, hogy az ügyfelünk elégedett lesz az új szivattyújával, és bízva abban, hogy titeket is érdekelni fog, várjuk jelentkezéseteket a Jakab és Társai Kft. Weboldalán keresztül, e-mailben.